Jó rádozást kívánok mindenkinek, ez a Monitor délután itt a Trend FM-en. A Motivátor sorozattal indulunk ma is 2 hetente, hétfőn. Nagy Gábor és Körösi Zoltán vannak itt a stúdióban, az Event Trend Group alapító, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok, a maszkot közben letettétek. Próbáljuk tartani a távolságot, így majdnem mindennek megfelelünk, és nem beszéltünk szeptember 1-e óta, hiszen ma 7-e van. Ez a második hullám, második csavarás, második gyomros, nem tudom, hogy fogalmazzátok magatoknak a projektjeitekben ez a zárlat, ami aztán most reggeli híreket néztem, majd enyhül valamennyit, most már nem 14 nap a karantén Európában, csak 10, most már hivatalos ügybe jöhetnek, a visegrádiakról ugye hétvégén beszéltünk, ne lepődjetek meg, közben felújítás van itt a házon, tehát jönnek-mennek majd a mesterek. Szóval, hogy vagytok? Talán azzal kezdeném, hogy ugye amikor mi március-áprilisban elkezdtünk erről beszélgetni, akkor emlékszel, azt mondtuk, hogy egy 5 hónapos ilyen, krízis időszakra készülünk, aztán gyakorlatilag egy rekreációra, és ebből az lett, hogy egy 2-3 hónapos krízis időszak, egy viszonylag gyorsabb nyári rekreáció, és nekünk az volt a vágyunk, reményünk, hitünk még nyáron is, hogy hát tulajdonképpen nem állt helyre, de egy ilyen nagyon visszafogott, csökkentett üzemmódú működéssel majd elmegyünk addig, ameddig a vakcina lesz. És tulajdonképpen a miniszterelnöknek volt valamikor augusztus 20-a után ez a már ne tervezzenek délre utazást a magyarok, mert hogy majd akkor valami fajta zárás lesz, és ugye ennek a következő lépése az volt, hogy szeptember 1-től tulajdonképpen határzár van, és a mi tevékenységünket jelentős mértékben érintő turisztikai lokációkban gyakorlatilag elkezdtek elfogyni a turisták néhány nap alatt. Szerintem ennek a hétnek a közepén már nem sok hivatásszerű turista lesz az országban. Tehát, hogy amire számoltunk nyáron jobb lett, most meg egyébként szignifikánsan rosszabb. Vagy hát nyilván még nem tudjuk, mert hogy ez megint csak egy hónapos bejelentés, és talán azzal ütném fel itt a témát, hogy a legnehezebb az a típusú bizonytalanság, hogy nem továbbra tudjuk, is. hogy igen, tehát nem tudjuk, hogy ez a helyzet, kvázi ez a fajta mesterséges lefagyasztás egy iparágnak, mondjuk a budapesti turizmusnak, ami a külföldi vendégeket szolgálja ki, az most mennyi ideig fog tartani? Ez tényleg 1 hónap, vagy 2 hónap, vagy 3, vagy 5 hónap, és valójában ez egy adaptáció képtelenséget hoz vállalkozói oldalról. Nekem az hihetetlen volt, múlt héten beszélgettem egy tulajdonossal a Buli negyedben, egy nagyon jó hírű helynek a tulajdonossal, aki azt mondta, hogy kezdtem, hogy most mihez kezd, és akkor azt mondta, hogy most innen hazamegy a stúdióból, és akkor elkezd a V4-ekre gyúrni. Megpróbál ezt kitalálni, hogy mit lehet adni a cseh, szlovák, lengyel vendégnek, hogy az most ide jöjjön, bejöjjön, fogyasszon. Ki tudja meddig, ugye tudjuk így, ez, amit ti mondtok, hogy nem lehet időpontokat, de ez nekem annyira megdöbbentő volt, hogy most már ezek se jönnek, azok se jönnek, de most akkor még egyet próbálsz, hogy ez a szakma ilyen főnix madárként mindig valamit kicsavar, hát ti meg ezt csináltok, nem tudom, 20-30 projektben. Igen. Hát most mi az elején vagyunk, ugye nekünk az első egy-két döntésünk az egészen egyértelmű azokból, amit eddig beszéltünk. Ugye meghatároztuk, hogy mi a várakozásunk. Nekünk az a várakozásunk, hogy ez március végéig, fönn fog állni ez a helyzet valamilyen mértékben. Úgyhogy mi azt a rendhagyó dolgot tettük, hogy nem év végéig tervezzük, nem egy hónapra. Nem egy hónapra tervezünk, hanem mi március végéig kezdtük el az előrejelzéseket, meg a terveket bekérni a vezetőktől. Nagyjából egyébként a piacról is ezeket halljuk vissza, tehát vállalatok, nem kis vállalatok, nagy vállalatok, akik a rendezvényszervezés nagy megrendelői, egyébként a vezetőiknek, meg a munkatársaiknak nem csak azt mondják, hogy mi nem szervezünk nagyon rendezvényeket, de hogy ti sem mehettek rendezvényekre. Ugye ez azért egészen hogy meghatározó jelentőségű abból a szempontból, hogy ki fog akkor rendezvényeket szervezni, tehát ez egy kritikus pont ebben a történetben. Az idegenforgalomban pedig az idegenforgalomnak a vezetői, szakemberei, az érdekképviseleti szövetségeknek a vezetői hasonlóan látták, tehát azt mondták, hogy ez tavasszal várható itt bármilyen fellendülés. Hogyha most abban nagyjából hiszünk, hogy az önmagát beteljesítő jóslat is létezik, akkor már pedig általában így működik a világ, hogy a várakozások előbb-utóbb megvalósítják saját magukat, akkor azért körülbelül erre lehet számítani, és most mi ezzel is számolunk. Bár
Az OT keretében is ma reggel is ment a polemizálás, meg a beszélgetés, hogy hát egyébként itt van a vakcina, most már portfólióban is olvasni lehetett róla, hogy már van, már kézzelfogható, már látható, de hát mire ez ideér, meg nálunk átalakulnak a dolgok, meg egyáltalán azt se tudjuk, hogy ez milyen vakcina. Tehát összességében az a várakozásunk továbbra is, hogy az első negyed év végéig erre a helyzetre készülni kell. Mi tervezünk, ma már látjuk, hogy körülbelül mire számítanak a cégvezetőink, annak ellenére, hogy nagyon nagy bizonytalanság van. Annyit még korrigáltunk, hogy egyébként most adunk egyfajta OT várakozás bizonyos szegmensekben, mert ugye nagyon differenciálódott a dolog. A belföldi kereslet, meg a belföldi turizmus, vagy belföldi lokális éttermekben a bázis 100%-ra is lehet tervezni. Igen, mert ezt ki tudja? Ki tudja most, hogy fognak-e? Ahogy a magyar fiatal megye majd a buli negyedbe, a külföldi helyet, vagy a magyar egyetemista 2 hét múlva se lehet meg, hogy mennek a családok a wellness szállodákba, vagy a Balatonra, vagy bárhova. A családosok mennek-e mondjuk Noszvajra a gyerekekkel, vagy mennek-e a nyugdíjasok Ráckevére. Ez megint nem egy cukrászda, meg megint nem tudom, ami stabilan valószínűleg megint működni tud, ugye a sok-sok projektetekből, ugye a legnehezebb hónapokban is. De még egy dolog, csak az jutott eszembe, mint a szabadrugás. Ugye ott mindig a futballista mindig igyekszik közelebb tenni a kapuhoz a labdát, hogy még csal is, ugye, hogy ha bíró elfordul, még egy métert lapos. Nem ezt csináljátok, hogy a labdát hátra viszitek tulajdonképpen a félpályához, és azt mondjátok, hogy március. És én számoljuk, nekem ez a fontos, most ebben eddig a beszélgetésből, hogy ez egy nagyon, nagyon kemény, de nagyon, hát majd kiderül mennyire bölcs, de nagyon bölcs döntésnek tűnik. Hogy bölcs vagy nem bölcs, azt mondja, nyilván az élet kideríti. Szerintem két olyan téma van, amit érdemes lefelhozni. Az egyik az, hogy valószínű érdemes rosszabbra készülni, mert akkor inkább pozitív csalódás érhet minket. Nekünk ez a március, ez véletlenül mai tudásunk szerint az egyik legpesszimistább forgatókönyv, még az is lehet, hogy hamarabb véget ér. Mi az első szakaszt is 5 hónapra, augusztus végére tettük, és már tulajdonképpen júniusban egészen jó rekreációs időszak volt. De hogyha az ember kicsit rosszabbat tervez, akkor valójában óvatosabb, megfontoltabb, körültekintőbb lesz, és nem Hübele Balázs módjára csinálja a dolgait, mert tudja, hogy akár még addig is eltarthat. De szerintem ez egy fontos rendezőelv. A másik, pont múlt héten egy ilyen nagyobb menedzsment beszélgetésben voltam valakivel, és azt mondtam, hogy szerintem eljött az a menedzsment technika, amit én adaptív lengéscsillapítónak hívok. Ami arról szól, ha jön egy gödör, akkor megpróbáljuk vagy kikerülni, vagy tehát valahogy nem kereket törni benne, mert hogy az ember nem tudja, hogy valójában mi jön el, és valójában ez a legnehezebb, hogy olyanok vagyunk, mint egy olyan rally versenyző, akinek a Mitfárere nem nézte meg előtte, vagy hogy milyen kanyar következik, vagy nem volt Mitfárere, és úgy megy, hogy mind csak a következő kanyart látja. Valójában mi cégvezetőként a következő kanyarig látunk. És már annyi kanyar volt, emlékszel az első hullámban, ugye kezdtük ezt akkor házhoz szállítás és csomó egyéb kvázi olyan látszattevékeny, és mindenki belekapaszkodott, hogy hát ha ma azt mondjuk, hogy most várunk. Nem kapkodunk. Nem csinálunk semmi más, mint amit amúgy csinálnánk. És megnézzük mondjuk szeptember közepéig, 20-áig, hogy mi lesz. Ugye? Mert most megint, amit te mondod, hogy fókuszáljunk rá a V4-ekre. Okay. Nem, ezt nem én mondtam, csak egy kollégátok mondta. Értem. Kínjában, hát nyilván valójában egy logikus gondolat, de ugyanakkor lehet, hogy szeptember 31-től meg már nem a V4-ek lesznek, lehet, hogy azok se lesznek, de lehet, hogy egész Európa lesz. És akkor most tehát nem lehet egy marketing tevékenységet 2 hetente, hogy mondjam, más irányba rángatni. Így igaz. Tehát mi most egy óvatosság, kivárás és inkább egy pessimista forgatókönyvre tervezünk, nem azért, mert pessimisták vagyunk, mert nem ez a várakozásunk, hanem az, hogy valójában ez a legfelelősségteljesebb vezetői magatartás talán. Illetve azt mondhatjuk, hogy a gyors átpozicionálásban nem nagyon hiszünk. Tehát nem gondoljuk, hogy ez egy jó megoldás. Még hogyha egyébként átmenetileg hozna is sikereket, ami egyébként eléggé szép, valószínűleg, hogy ilyen rövid távon ezt jól meg lehet tenni. De hosszú távon szerintünk ez inkább kárt okoz egy márkának, vagy egy egységnek. Tehát inkább most a mai kereslethez igazodva megpróbáljuk az egyes projekteket hát beszűkíteni, vagy visszavonulni, vagy egy kicsit jegelni. Hát sajnos számunkra ez tűnik reálisnak. Ezt nem lehet könnyű a munkatársakkal így megbeszélni, mert én ezt értem. De nyilván mindenki, még ti ketten is pedig 27 éve, hogy együtt vagytok, és együtt viszitek ezt a céget, de más a habitusotok,
nagyon sok mindenben erről beszélgettünk Abszolút. Már. Szerencsére. Hát még akkor a munkatárs... Ez nagy érték. Ez nagy érték. De van a munkatárs, aki azt mondja, na de hát miért nem? Na de hát lehet, hogy majd szeptember 30-án már föloldanak mindent. Akkor miért kell most a nagy tankernek ugye visszavenni az összes motort, ha jól értem, és tulajdonképpen csak nagyon lassan menni előre. A valóság az annyi, hogy vissza kell levenni, azt még nem tudjuk. Ugye most gyűjtjük az információkat, tehát nekünk határozatunk ebben a témában nincs. Azt látjuk, és ez egyértelmű tapasztalat volt itt az első körben, hogy a béreknek bármilyen csökkenése, az hosszú távon nem fenntartható annak a kollégának, akinek csökkent a béret, mert egyszerűen nem jön ki az életvitelében, nem tudja megoldani a dolgot. Tehát nem ez a megoldás. Az, hogy a létszámot kell valahova oda belőni, amivel fönn tud tartani, de akit ott tartasz, annak meg kell próbálni a lehető leginkább az életviteléhez igazítható, vagy legalábbis számára elfogadható bért adni. És akkor ma azért nem hoztunk még döntéseket, mert pont ezt nem tudjuk. Tehát a mai helyzetben értelemszerűen nálunk visszarendeződtek szépen lassan a bérek, ahol csak lehetett. Vannak olyan egységek, amik még válságban vannak, és azért ott egy kicsit óvatosabb ez a történet, de ezen kell polemizálnunk, és erről kell majd gondolkodnunk, hogy akkor itt mi a helyes döntés. Ma még ezt nem kezdtük el, mert egyébként pont azt vártuk, amivel itt előtte beszélgettünk, hogy vajon mit hoz ez a határzár. Hát azt hozta, hogy a hétfőtől csütörtökre körülbelül, nem tudom, az 5-ére vagy 6-ára csökkent a forgalom, a napi forgalom, tehát egyértelműen komoly hatással van a turisztikai helyekre ez a határzár. Erre a hétre már mi is azt várjuk, hogy eltűnnek szinte teljesen a turisták, bár lehet, hogy most éppen ugye az üzleti turizmust most felszabadították, a visegrádi országokból lehet jönni, tehát azért vannak pozitív fejlemények is, amit az Zoli mond, tehát tulajdonképpen napról napra változik a helyzet. Kell valahogy kihomorítani. Így igaz. Talán az még egy érdekes kérdés, hogy ugye a sors dolgokat elad, és akkor, vagy elvesz, és akkor mellé ad is valamit. Ugye azzal például, hogy nincsenek nagy fesztiválok, meg nincsenek nagy koncertek, mert nem lehet, ezért például azon helyeink, mondjuk a Színból, meg a Brooklyn ilyen, ahol kvázi szórakozóhelyes működés van, ott meg soha nem tapasztalt kereslet van, mert ugye az emberek, akik eddig koncertre jártak, beszorulnak, most valahova csak el kell menni egyébként zenét hallgatni. Lehet, ugye, ameddig lehet. Igen. Tehát most nem tudom, a buli tekintetében a Színból az élete legerősebb ősze elé néz. Üzleti rendezvényben nyilván töredéke, de a buli meg egyébként sokkal erősebb, mert sokkal több buli szerveződik, mert hiszen egyébként hát nincsenek nagy koncertek, fesztiválok, akkor valahol egyébként le kell engedni a gőzt. Ugyanezek azok a lokális éttermeink, nem tudom, az Evezős, a Ciniel, ahol gyakorlatilag azt látjuk, hogy tulajdonképpen az ott lévő kollégák nem is értik. Nyilván, persze értik, de érted a szónak a hétköznapi értelmében, hogy mi itt a gond? Hát hiszen nálunk egyébként semmi nincsen. Az Evezőst is lepróbáltam a múlt hétvégén egyébként, csak nem mondtam még nektek, de azt is lepróbáltam. Valóban, tehát ott csodálom, ha éreznék, mert nem lehetett érezni. Nem is hétvége volt, hétközben volt. És akkor New Yorkos kollégákkal beszélgettünk, ugye kedden volt a zárás, ott még hétfő rendben volt minden, és akkor a keddi bevétel a hétfőinek a fele, a szerdai a keddinek a fele, tehát gyakorlatilag olyan, mint egy nagy fémcsúsz, de ahol csúsznak lefele, és nem tudnak mit csinálni vele, mert tulajdonképpen a vendégeiknek egy jelentős része eltűnik, és nyilván az napi 100-200 magyar az megmarad, de az töredéke egyébként az összvendégszámnak. Ugyanez mondjuk a Fakanál étteremben, a vásárcsarnokban, meg aztán hatványozottam, mert aztán tényleg szinte csak turisták vannak, és lehet egyébként, hogy a vidéki szállodáinknál meg az ősz lesz az új nyár. Ugye? És akkor, tehát ez egy de hogy senki nem tudja, mert ugye az egész az emberi pszichológián alapul, hogy mennyire, valójában mi magyarok mennyire vagyunk óvatosak, vagy mennyire félünk, vagy mennyire tudunk együtt élni mindezzel a helyzettel. És ezt több szakember mondja. Ez lesz a nagy különbség. Ezt a Merkel és meg a Szlávik is mondja, most már ezzel együtt kell élni. Tehát valóban, mint ahogy én látom a kedvenc törzshelyeimben, hogy változik a rendszer, és most már a testhőmérsékletet is mérik mondjuk egy ilyen helyen, aztán most már maszk is van a dolgozókon, az elmúlt 3 hónapban nem volt, és valahogy megyünk abba a csatorna, ahogy mondod, tehát úgy alkalmazkodik az ember, a kocka vagy gömb felveszi a formáját. És csak azon is, mint ebben volt, ez a második, amivel mondtam, hogy 2 dolgokról határoztunk, a második az pont ennek a szigorítása volt, hogy a belső szabályokat megszigorítottuk. Egyébként eddig is
volt nálunk a maszkviselés, de hogy tulajdonképpen ennek a jelentőségét, meg az egész szemléletmódját egy kicsit próbáltuk formálni. Igen, ez megadja a módját, és a vendégnek is megadja a módját. Ha ő azt látja, hogy az alkalmazottakon vannak, az ő felelősség és másképp működik. Lehet, hogy krakéler, lehet, hogy nem érdekli ez az egész, nem hisz bennem, ez szkeptikus, de ha azt látja, hogy egyébként mindenki a környékén, és ezt megkövetelik, akkor jobban belesimul ebbe a rendszerbe, és ha valami, akkor ez menthet meg minket a sokat emlegetett vakcinán. Talán annyit, hát egy rádióműsorról van szó, tehát ennek lehet talán ilyen célja is, hogy azért azt látjuk, hogy a maga a maszk használat, meg a kézfertőtlenítés, meg a hőmérsékletmérés ezelőtt 4-5 hónappal egy stigma volt. Tehát, hogy ez igen, hát van, aki hord maszkot, de nyilván inkább otthon maradunk. A hőmérsékletmérés az egy udvariatlan gesztus volt. Bemegyek valahova, nehogy már megmérjenek, hát nem vagyok én lázas, majd én szólok, hogyha bajom van, ugye? Igen. És ma meg már idézőjelben a normál protokoll, és kvázi... Majdnem elvárom, mert igen. azt is szeretném, ha a mögöttem jövő vendég Abszolút, is egészséges lenne. Pont ma reggel beszélgettünk egyébként erről egy ilyen OT körben, de inkább cseteltünk, tehát az volt. Nekem ott egy nagyon olyan kérdésem volt, amit egyébként fontosnak tartok mondjuk az iskolában. Nekem jár iskolába, ugye a kisfiam, ahol egyébként nem kötelező a maszkviselés. És nekem csak az volt a kérdésem, hogy lehet, hogy most ezt nem tették kötelezővé, de hogy vajon egy pedagógus miért nem lehetőséget lát abban, hogy egyébként az egymásért való felelősségvállalásra neveljük a gyerekeket, és elmagyarázom, hogy a maszk az miért szimbólum ennek, meg egyáltalán eszköze ennek. Ehelyett mindenki bebújik nem tudom, az állami szabályozás. Hát nem kötelező, mögé, ezért nem igen. kell. De hogy miért nincs az, hogy egy pedagógus vagy egy tanár úgy érzi, hogy tök mindegy, mik a szabályok. Egyszerűen ez egy lehetőség arra, hogy a gyereknek egy olyan értékrendet tanítsak meg, amit máskor nem fog tudni, hiszen most valóban. 12 megtámadja utána, hogy miért beszélt erről, vagy miért beszélt arról, miért volt rajta, vagy miért nem volt rajta. Iszonyú nehéz. Ezt értem, de hát ezzel együtt kell bevállalni ezt. Hetente beszélek a lányom osztályfőnökével erről a témáról, tehát iszonyú nehéz dolog itt úgy megfelelni, hogy egyébként. De figyelj, hogyha nem egy hatalmi, most bocs, hogy nem egy hatalomból, hanem az van, hogy az osztállyal megbeszélem, hogy figyeljetek, ahogy mindenki úgy cselekszik, ahogy akar, de beszélgessünk már erről a dologról. Én biztos vagyok benne, hogy gyerekek többsége azt mondaná, hogy figyelj, mi legyünk a maszkosok. És egyébként lehet belőle divatot csinálni, lehet belőle poént csinálni. Tényleg eventrendes maszk van? Most tervezzük. Egyébként csak, hogy milyen érdekes az ember, hogy mennyire adaptációképesek vagyunk mi. Tehát hirtelen a maszkból, ami ez elején ciki, aztán egy kényelmetlenség, már egyébként trend és lehet elvárás trendi lesz. szex, és az ember vágyott. Én emlékszem, Szlovéniában voltam augusztusban, ugye? Akkor még Magyarországon nem is vittem magammal a maszkot, mert hogy hát most itthon se hordtunk, és bementem egy pékségbe, és gyakorlatilag a mögöttem álló kopogtatta meg a vállamat, hogy vedd már föl a maszkot, légy szíves. Tehát, hogy ez a társadalmi együttműködésnek abszolút. A technikai minimuma, és ebben mi magyarok szerintem kicsit rosszak vagyunk, vagy hívjuk így, van mit fejleszteni magunkban, mert hogy nem alakul ki, de ha meg egyébként elvárnák, akkor valószínűleg 1-2 hét alatt hirtelen mindenkibe kialakulnak. De hogy mindig arról panaszkodunk, hogy mi ilyenek vagyunk, meg olyanok vagyunk, de amikor itt van a lehetőség, egyébként elkezdjünk változni, és nem az egyénre, hanem a közösség szempontjait helyezzük előtérbe, akkor bebújjunk a szabályok mögé, és azt mondjuk, hogy nem írták elő nekünk. Mint hogy csak akkor kéne a közösségért felelősséget vállalni, ha előírta valaki nekünk, hogy ez így van. Nem belső értékrendben. És szerintem ez az, amit ebből egy pedagógus kihozhatna. Azt hozhatná ki, hogy a gyereknek megtanítja most, hogy figyelj, gondolkodtál azon, hogy a melletted ülő mondjuk együtt él a nagymamájával, vagy van egy csecsemő a családban, és hogy egyébként ő nekik ez milyen problémát okozhat, ha. És ne csak azzal foglalkozz, hogy neked, hanem hogy mi van a melletted ülve. És ezt olyan szépen meg lehetne így csinálni. És elmegyünk mellette, mert a szabályok nem tették kötelezővé. És még talán ez a gyerek, amikor hazamegy, még a szüleinek is elmagyarázza, hogy figyelj már, miért nincs igazad, amikor azt mondod, hogy nekem nem mondják meg, hogy maszkot viselek, mert én megértettem. Hát ha beszélgetnek 3 percnél többet. Hát reméljük. Van azért. Még 5 perc, nekem ez nagyon fontos lenne, ha azt mondjátok, hogy erről érdemes beszélni. Vagy mit mondanak majd most a dolgozók? Mert hogy ti most ezt mondjátok, és az OTS sokszor emlegettétek, ez az operatív törzs az eventrenderben, csak mondom a hallgatóknak, mert mindenki követett itt minket, szóval rengeteg dologról ti határoztok így együtt csoportosan, vezetőkkel, meg aki benne van ebben a körben. Szóval, hogy
most is egyik legnagyobb probléma az, hogy mennek el a szakképzett dolgozók, mert bizonytalanná vált ez a szektor sokak számára. Hogyha én most azt mondom, hogy majd márciusban, mert ti azt mondjátok, hogy most úgy látszik, hogy március, az nagyon messze van, az nagyon sok hónap. Hogy most mi a belső stratégia arra, hogy a kulcs pozícióban lévő kollégák, akik 10-20 év veletek vannak, megmaradjanak? Még szerintem csak szűk körben beszélgettünk erről, de nagyon sokat. Tehát ez az egyik legfontosabb téma, hogy az újrainduláshoz egyáltalán milyen erőforrásaink lesznek. És most itt nem az anyagi, hanem értelemszerűen a humán oldalról. Az Olival szerintem múlt héten órákat beszélgettünk erről telefonon. Még nem látjuk a megoldást, de meg fogjuk találni. Tehát ahogy közeledünk ahhoz az időponthoz, amikor ezt meg kell találni, addigra meg fogjuk találni, én ebben biztos vagyok, de mi még nem látjuk, hogy pontosan. Azt se tudjuk, hogy mekkora lesz a baj, de azt érezzük, amit te mondasz, az nagyon igaz. Hogy egyébként vannak, akik imádják a vendéglátást, de azért nem jönnek vissza ide dolgozni, mert egzisztenciálisan bizonytalan. És egyszerűen nem teheti meg. Tehát van olyan ismerősöm, az nem a saját éttermünkben, ahol egy séf, aki sok-sok 100 000 forintért volt séf vagy séfhelyettes, ma azt mondja, hogy figyelj, elmentem egy kőműves brigádba dolgozni, mert 3 gyereknek kell enni adnom, és az egy biztos pont. Igen. És valójában ez teljesen reális. Szerintem nagyon sokan vissza fognak jönni ebbe a szakmába, mert szeretik. Ez egy olyan szakma, amit tényleg sok hivatás van a földön, de amilyenk az egyik legszebb, szoktuk, nem tudom, ilyen reklámszlogenek beírni, de hogy valójában ez bizonytalan. És egyébként teljesen reális, hogy egy kereskedelemben lehet, hogy nagyobb biztonságban érzi magát egy ember. Soha nem vettek annyi palántát az emberek, nem tudom, tudtátok-e, mint idén? Soha nem vettek a magyar kertészetekben annyi palántát. De az csak egy dolog, igen. És el is ültették. Bécsi szert. Hát a kiskertekben, igen, mert a boltban nem lesz majd. Szerintem az reális. Én most múlt héten több kollégát is megkérdeztem, akik beszéltek, korábbi kollégáink, hogy egyébként mi az ő logikájuk, és az az érzés, hogy sokan visszajönnének, de nem most. És ugye ez egy fontos kitétel, hogy azt mondják, hogy bármit is ígérsz, önhibádon kívül kerülhetsz olyan helyzetbe, hogy nem fogod tudni betartani az ígéretedet. És ezt egyébként szerintem nagyon sokan, és ez valójában így logikus. Hát most hiába mondjuk azt valakinek, hogy figyelj, gyere vissza, és minden rendben lesz, mert az élet bármit sodorhat elénk. És nem azért mi akarjuk, mert egyébként most ilyen a világ. Majd ha egyébként meg lesz a vakcina, elkezdődik a tömeges átoltás, hirtelen mindenki felszabadul, azt mondja, hogy szerintem azt mondják ezek az emberek, hogy oké, jó volt ez a kis egyéves kőműves kaland, de hogy azért én mégiscsak, hogy mondjam, az étteremben érzem jól magamat. És szerintem sokan lesznek így, aztán biztos lesz, aki egyébként pályaelhagyó lesz. De már egyébként azt mondják, hogy a felpattanás az ilyen pipa alakú lesz, tehát, hogy nem V alakú, hanem gyakorlatilag a pipa, mint ennek a híres sportszergyártónak hát én már hallottam kádat, én mondtam, hogy ne jacuzzi legyen, igen, ez már sok minden volt már. Nekünk is megvan a trendelünk, én szerintem az még nagyon tanulságos, lehet, hogy erről már beszélgettünk, nem tudom így most felidézni. Úgy nézett ki, hogy nekünk 97 óta vannak meg az adataink, és az összes vállalkozásunk bevételeit összeadja ez a trendelő, és 12 hónapot vizsgál folyamatosan. Mondta, és akkor a 2001-ben egy kis hullám volt, a 2008-ban egy ilyen több évig eltartó stagnálás volt, úgyhogy néha beszakadt, de aztán utána új projektekkel ez is kisimult. Na most ez úgy néz ki, hogy nekünk egy ilyen föllövés volt előtte, és tulajdonképpen, mintha falnak mentünk volna, tehát a 14,5 milliárdról beszakadunk valószínűleg februárra ilyen 4-5 milliárd közé. Tehát az azért egy olyan látványos szakadás lesz ott, ami az egész életünkre ott fog villogni, hogy azért, és tehát komoly válságokon mentünk túl. Na de erre azért így nem számítottunk. Maszkot föl. Nagyon szépen köszönöm, 2 hét múlva találkozunk. Remélem akkor is bejöttök személyesen. Nagy Gábor és Körösi Zoltán, az Event Trend Group alapítói voltak a Motivátor sorozatban itt a stúdióban. Köszönöm nekik. Szia András, jó volt nálad. Köszönjük.